és nem kell fölvenni ezt az időt. Szeretnék jó estét kívánni mindenkinek az Ökumenikus Házas Közösség nevében. Ugye ma van a második estéje a házasság hetének a házasság hete rendezvényeinek. Pap Miklós atya fog nekünk előadást tartani, és a tegnap bevált módszer szerint én át is adnám neki a szót, hogy legyen szíves az előadását megtartani. Köszönöm szépen a meghívást. Hadd kezdjem azzal, hogy nagyon tisztelek mindenkit, aki eljött ide, annak ellenére, hogy esik az eső, munkanap után fáradtan vannak itt sokan. Azzal tisztelek mindenkit, hogy én fogom mondani, jó? Tehát én kinézem mindenkitől, ha már eljött ide, akkor szeretné valamit kapni. Magamról csak annyit hadd mondjak, görög-katolikus lelkész vagyok, ami azt jelenti, van egy feleségem, meg 3 gyermekem, és a Szapiencián tanítok etikát, nemrég pedig itt voltam a Nagymaros ifjúsági találkozón, ami nagyon jó emlékekkel mentem haza. Most amiről szeretném, hogy közösen gondolkodjunk, az a házas életstílus. Arról lenne szó, hogy mi az, hogy életstílus. Nem egy-egy ötletet szeretnék adni, hogy mit kell csinálni a házasságban, hanem hogy inkább a házas életstílusra hogyan kell odafigyelni. 6 olyan alapvonást szeretnék mondani, ami hogy mondjam, kötelező. És a mai estének az a célja, hogy amit valaki jól csinál a házasságában, akkor úgy veregesse a vállát, hogy ez nálunk jól megy, apukám, tehát ez olyan jó. És célja az is az estének, hogy hát itt-ott a kis ujjamat beleforgassam a gennyes sebekbe, kinek milyen sebei vannak, hogy tisztítsuk ki ezeket a sebeket. Tehát a cél az nem az, hogy itt az atya eljött, jókat mondott, hanem a cél az, hogy amiben jók vagyunk, abban megerősödjünk, hogy ezt kell folytatni és csinálni, amiben pedig nem jó, abban változtatni most. Azért lekapcsolom a csillát, hogy látszom a dolog. A házas élet stílus azért fontos, mert más, mint az egyedi tettek. Az egyedi tettek olyanok, mint ez itt, hogy például karambolban, a karambol látszik, folyik a vér, kormány a fákon, meg nem tudom én, ez nagyon látszik. Mi nem látszik? A vezetési stílus. Hogy miért jutottak ide. Tehát például a feleségemmel mindig meggyónjuk azt, hogy veszekszünk. A karambolt meggyónjuk. De azt nem szoktuk elővenni, hogy rossz a konfliktus kezelési kultúrák. Ilyet még nekem senki nem gyón, pedig ez a baj. Hogy a konfliktus kezelési kultúrája nem jó. És amíg nem jó a vezetési stílus, ahogy a konfliktus kezeljük, mindig lesz karambol. Tehát most pozitíve, nem negatíve, most pozitíve épp azt szeretném, hogy a vezetési stílusunkba mi az a 6 alapvonás, amire oda kell figyelni, és abból majd sok-sok jó egyedi tett fog származni, én azokról most nem akarok beszélni. Stílusról. És még bevezetésként hadd mondjak annyit, hogy hát görög-katolikus vagyok, és szeretnék ikonokat is idehozni. Azt érzem, hogy az életünk így szétdarabolódik, mint a Lego. A nyugati ember ilyen szétszedi a valóságot mindig részekre. Hogy a házasságomnak van szociológiai dimenziója, van esztétikai dimenziója, biológiai dimenziója, vallásos dimenziója, pszichológiai dimenziója, még politikai is. Az életet, az egy szerves életet mi szeretjük itt nyugaton szétszedni legóként darabokra. Csak utána nem mindig sikerül összerakni. Tehát én most kifejezetten azt szeretném, hogy a házas éles stílusnak egy-egy jellemvonásához szeretnék egy ikont is társítani, amit olyan jó lenne ide bevésni, vagy a házunkba kitenni olykor, és ehhez nyilván teológiát és hát gyakorlati ötleteket is azért szeretnék mondani. Na, a házasság teológiájához csak annyit, csak ez az egy dia, hogy nem arról van szó a házasság teológiájában, hogy én szeretem a feleségem, és az Isten ebben segítsen engem. Fordítva van, előbb van az isteni szeretet, a szent háromságos, tökéletes szeretet. És ez megnyílt, tessenek nézni, oda ülhetünk, 4. megnyílt a szent háromság,
ott megkaptuk a meghívást Jézus Krisztuson keresztül, hogy menjünk oda. A mi házasságunk az nem ettől függetlenül, hanem a házasságunk a Szent Háromság ikonja, ha úgy tetszik. A házasságom Szent Háromságos vonásokat hoz magán. Tehát nem arról van szó, hogy nekem van egy privát magánházasságom, és a Jóistenke segítsen csinálni, hanem van az Istennek a nagy szőlőskertje, a nagy üdvözítő terve, és én abba állok bele a kis házasságommal. A keletiek ezért szokták koszorúval megkoszorúzni, ma is így van, vagy babér koszorút teszünk az ifjú pár fejére, vagy aranykoronát. A korona is mindig ugyanazt jelenti, dicsőséges, győzelmes koronát, hogy ti nem pusztán együtt éltek, meg pusztán polgári házasság, meg csak együttélés, mindenféle, hanem ti eljutottatok erre a szintre. Így szeretjük egymást feltétlenül. Ez dicsőség. A kamaszos, meg a mindenféle szerelemből eljutottatok a teljes szintre, ez dicsőség. Tehát, ha valaki úgy kötött házasságot, hogy koronát nem is kapott a fejére, de ezt éli, érezze azt, hogy igen, erről van szó. Dicsőséges, nagy dolog házasnak lenni. Ugyanakkor ez a korona mindig jelenti Krisztusnak a tövis koronát. Van a házasságban tövis. Majd erre még vissza fogok térni. Na hát az első ikonunk ez, a gondolatvilág ápolása. Tehát aki jól akarja ápolni a házasságát, az kezdje itt, hogy fejben rakjon rendet. Azt látjuk Krisztus Úrunkon, hogy fejben nagyon erős volt. Tehát Krisztus az összes tanítását, tudjuk hányszor akarták törbe csalni őt kérdésekkel, vagy amit nagypénteken végigcsinált, mindent azért tudott végigcsinálni, mert fejben Krisztus erős volt. Erről, mintha nem beszélnénk eleget, hogy fejben erősnek kell lenni. Fejben. Láttunk mindannyian ilyen Jézus filmeket, hogy folyik a vér, literszámra meg ilyenek. Pont azt nem lehet filmre vinni, hogy mi történik Krisztus Urunkban fejben. Valószínűleg ezért nem jött el a videó korszakában. Mert azzal váltott meg minket, hogy fejben mi történt vele. Közben végig szeretett, meg imádkozott. Tehát ami belül történik, az a lényeges. Ha elmegyünk nagymamáinknak a lakásaiba, amikor megyek házat szentelni, az idős emberek erre gyönyörűen ráéreztek, hogy nagy csütörtök este dőlt el minden. A nagypéntek az már csak következmény. Ahogy Jézus viselkedik nagypénteken, azt mind fejben eldöntötte nagy csütörtök este, meg nyilván korábban. Elmegyünk az öregjeinkhez, és akkor látjuk ezt a nagy csütörtök estét, ismeri mindenki a képet, telihold, Jézus ott ül egyedül, és borzasztó kicses ábrázolások szoktak lenni. Az öregek ráéreztek valahogy, hogy ebben mennyi erő van. Nagy csütörtök este fejben Krisztus összeszedi magát, és nagypénteken elesik, megkorbácsolják, vallatják, leköbdösik, és fejben végig erős. Szóval, aki a házasságát akarja jól csinálni, fejben erősnek kell lenni. Krisztus is ezt csinálta. Órákat imádkozott, elvonult, töprengett. Sokszor látjuk ezt az evangéliumokban. Hát a kérdésem, mi az az első jó gondolat, ami a házasságodról eszedbe jut? Hol kezdjük a körkérdést? Hátul. Egy jó gondolat, aminek örülök, amire büszke vagyok, ezt jól csináljuk. Ez a mi erősségünk, ezek nekünk erőforrásaink a házasságban. Illetve mi az a visszatérő rossz? Ami olykor visszatér. Ez nem jó, ezzel elégedetlen vagyok magamban, vagy a másikkal, vagy visszatérő kísértés. Na, nem kezdjük el a körkérést, de ezekkel foglalkozni kell, hogy mi van a fejünkben. Hölgyek, urak, innen kijelentem, akinek a feje tele van buta, igénytelen, gonosz, haragos, akármilyen gondolatokkal, annak olyan lesz a házassága is. Ez egy nagy önállítás, hogy én fejben tele vagyok, buta, haragos, meg nem tudom milyen gondolatokkal a párom iránt, de a házasságom nekem olyan szép lesz. Ez mese. A jó házasság fejben kezdődik. Milyen a gondolatvilágunk? És a házas életstílusnak ez az első jellemvonása, hogy tessék fejben is házasnak lenni. Nem csak annyiban, hogy otthon alszom. Hogy fejben házas akarok lenni, azokat a gondolatokat ápolom, amelyek elősegítik a házasságom. Na mik ezek? Hát az egyik ilyen, hogy azt az igent, amit kimondtunk az oltár előtt, azt az igent, azt őrizni kell.
Tehát mi hisszük azt, hogy az Isten olyannak mutatja magát a Bibliában, hogy lehet vele szövetséget kötni. És amikor én a párommal ott álltam az oltár előtt, nem egy magánügyről volt szó, hanem szövetségre léptünk ketten az Istennel. Uram, veled döntöttük el a házasságot, veled is akarjuk végigcsinálni. A keleti esküvőn ezért van az, hogy a gyűrűt a pap húzza föl az ifjú párnak az ujjára, mert a gyűrű nem csak azt jelenti, hogy mi ketten egymásnak végtelen arany, meg ezt a dumát szoktuk mondani, hanem a gyűrű annak is a jele, hogy Istennel házasságot kötünk ketten, szövetséget kötünk vele. Tehát a gyűrű nem csak a párom hűségére emlékeztet, hanem az Istenem hűségére is emlékeztet. Menjetek, megáldalak titeket, jók lesztek együtt. Ez fontos, tehát hogy ne csak horizontálisan nézzük a házasságokat. Ezt fejben őrizni kell, hogy Isten őt adta nekem az oltár előtt, ott lett a nagy ő. Ott nekem adta, rám bízta. És úgy emlékszem, bennem van az, amikor az oltár előtt láttam a feleségem, fiatalabb volt, csodaszép, nem tudom én, Istenem, úgy szeretném, hogy mellettem ez a nő boldog legyen. Ne legyen rossz a sorsa mellettem, miatta. És ez, remélem ott volt kicsit nagyon mindegyikünkben, ezt nem szabad elfelejteni. Nem azért bízták rám a drága szüleim, meg a drága Istene, hogy mellettem rossz sorsa legyen a páromnak. Úgy szeretném, ha mellettem jó sorsa legyen. Ezt fejben őrizni kell. Aztán fontos teológiai igazságokat. Tehát például mindenkinek van kedvenc bibliai története, vagy fontos teológiai igazság, a Szent Háromságról töprengünk, vagy Krisztusnak a kettős természetéről, vagy én a kenózisról töprengek rengeteget, Krisztusnak az alászálló szolgálatáról, ki miről, de hogy a fáj legyen tele jó gondolatokkal. Tehát vigyünk be kifejezetten jó gondolatokat, olvasni igenis a Szentírás, járni felnőtt hittan, olvasni a házasságról, ezek fontosak, majd mondom a végén, hogy miért annyira fontos. Megőrizni azt az örömöt, amit nyertünk azzal, hogy házasságot kötöttünk vele. Tehát azt az örömöt, hogy de jó Uram, hogy a 3 milliárd nő közül megnyertem őt. De jó, hogy őt megkaptam. Mi mindent nyertem ezzel. Ezt az örömöt, ha fejben nem őrzöm, na majd akkor jön a negatív. Hogy ezzel a nővel mi mindent vásároltam én még be, akkor jön a negatív. Tehát fejben őrizni azt, hogy jól jártam, de jó, hogy őt megnyertem, őt ajándékba megkaptam. Piramis, mindenki ismerik, hogy melletted minden reggel vidáman ébredek fel. Fiatalok már alig ismerik a tanítványai. Ez egy jó dal, arról szól, hogy végre, mikor összeköltözünk, házasságot kötünk, és mellőled indul a napom, mellőled minden reggel vidáman ébredek. Alig vártam, hogy végre együtt lakjunk, és mellőled induljon a napom. És nincs ilyen, hogy front van, meg esik az eső, meg hétfő van, mellőled minden reggelem jól indul. Na most eltelik 15 év, mi lesz? Még mindig ő szuszog mellettem, jól elfelejtem ezt az örömöt, hogy melletted minden reggel vidáman. És mi jut eszembe? Hétfő van, menni kell dolgozni. Jönnek a gondok. Hol a hiba? Elfelejtem ezt az örömöt. Aztán tervezni, roppant fontos tervezni. Mindig a házasságban kell kettőnknek előre tervezni, hogy hol jár most a házasságunk, a gyerekeink milyen nagyok, a házasságunknak melyik szakaszában járunk. Ezt fejben mindig tervezni kell. Aki nem tervez, az ragad le. És ez egy nagyon fontos mondat, hogy akinek a jelene elakad, annak a jelene azért akadt el, mert a jövője akadt el. Fila Béla professzor úr mindig úgy mondta, amikor az ember elakad, le kell porolni a csillagokat, azt a betlehemi csillagot. Merre akarunk mi menni? Hová indultunk? Házasságunkkal. Ha jelenem elakad, azért mondom ezt, mert a pszichológia mindig a múltat veszi elő, és akkor elkezdjük a múltat analizálni, meg rákcsálni, hogy ki mit csinált, meg hogy én egy kicsit fordítva látom, de ma már a pszichológia is kezd erre hajlani, hogy a jövőnk akadt el, nem egy irányba nézünk, nem egy irányba tart az életünk, a terveink, és azért megy szét a jelenünk. Tehát a házasoknak roppant fontos tervezni. A következő 1-2-3-5 évben merre szeretnénk menni, mit kell elérnünk, mi vár ránk a gyerekeinkkel, stb. Tervezni. Aki tervez, az jó, az akar valahová menni. Tudni kell a házasság szakaszairól. Van a házasságnak ifjúkora, van élet felnőtt kora, van idősebb kora, meg van aztán a vége.
szakaszok vannak. Ezt azért kell fejben tudni, mert tudnom kell azt, hogy hol járok. És amikor ezt a szakaszt kinövöm, akkor mindig krízis van. Hát azért rossz már ezen a szakaszon, mert kinőttük ezt a szakaszt, és elkezdünk a házasságban egy új szakaszt. Tipikus ilyen mi, vagy 2 éve éltük át a feleségemmel, amikor abba hagytuk a babakocsi tologatást. Tehát a gyerekek már olyan nagyok lettek, hogy feleségem visszamegy dolgozni, újra kellett gombolni az egész házasságunkat. Jó sokat veszekedtünk. Hogy tudni kell azt, hogy mikor jönnek ezek a házasság szakaszainak, jönnek a végei, és krízis van közöttünk, nem biztos, hogy arról van szó, hogy vége a házasságnak. Meg már nem szeret, meg már nem megy. Lehet arról van szó, hogy azt a szintet nőttétek ki. És persze, ha elégedett lennél azzal a szinttel, akkor nem lenne krízis. Még ott ragadnál azon a szinten. De azért van krízis, mert elegebb van ebből a szintből, és meghívott az Isten következő szintre. Szóval ezt fejben tudni kell, minden krízis nem arról szól, hogy nem szeret, meg vége a házasságnak. Következő szakasz jön. Melyik szakasz jön? Ezt, ha fejben nem tudjuk, akkor lehet, hogy elkeseredünk. A pozitív előítélet. Tehát azt fejben őrizni, azt a csodát, hogy a feleségem sok területen jobb, mint én vagyok. Például mondok egyet, amiben én mindig rácsodálkozom, az érzelmi intelligenciája. Nem kicsit jobb, nagyságrendel jobb. A nők általában, általánosítok, hamarabb megéreznek dolgokat. Jó dolgokat is, örömöket is, meg gondokat is. Sokkal jobb a szeizmográfiuk, hogy valami itt baj van. A férjem mostanában, a kamasz gyerekeim mostanában. Hamarabb jelzi. És erre az ekula, ami a feleségemben jól működik, olyan jó ráhagyatkozni. Tehát újra és újra rácsodálkozni, hogy valamit jobban tud a párom, valamiben érzékenyebb, jobb, színesebb, kreatívabb, olyan jó a munkadolgainkat is otthon megbeszélni, ő pedagógus, és akkor beszélgetünk erről, arról, máshogy látja. És ez jó. Tehát amit akarok dadogni, bármennyire ismerem, meg akárhány éve együtt élünk, van bennem egy pozitív előítélet, hogy ő egy kincses tár. És még hoz elő kincseket. Nem pedig az a negatív, hogy már ismerem. Ennyi éve együtt szuszogunk egymás mellett, tudom ki vagy te, nem ez a negatív előítélet, hanem ez a pozitív rácsodálkozás. Na, ha mindezekre nem figyelünk oda, akkor majd jönnek a negatív gondolatok. A rossz gondolatokra nagyon oda kell figyelni, mi az a rossz gondolat, ami eszembe jut a páromról, vagy a házasságomról. Azért kell erre odafigyelni, mert úgy érzem, hogy a régi etika nem figyelt eleget arra, hogy az életvezetés és a gondolatvilág az nem két világ, hanem fejben eldőlnek a dolgok, és azok fognak megvalósulni. Tehát az, hogy alkalom szüli a tolvajt, ez nem igaz. Alkalom szüli a házasságtörőt, ez nem igaz. Már fejben elhidegültek, meg fejben eldöntötte, hogy lehet. Az alkalom jön, akkor már csak megteszi. Fejben már eldönt. Tehát a negatív gondolatainkra sokkal jobban kell figyelni, mint ahogy eddig erről beszéltünk. Kinek milyen negatív gondolatai vannak? Elégedetlenség a párjával, harag, hogy nekem az életemet hogy tönkretette a másik, hogy elrabolt, vagy gyerekeim hogy tönkre mennek mellette. Vagy parázna gondolatok kifejezetten, vagy irigység, kinek milyen rossz gondolatai vannak, ezek mérgezik az együttlétünket. Fejben rendet kell rakni. És ezek a rossz gondolatok, ezek olyanok, mint a gyom, hogy senki nem ülteti, és jönnek. Aki kapádnál tudja, hogy hányszor gondolt erre a metafizikai, hogy nem ültette senki, és jön. A nemes pedig olyan könnyen tönkre megy, meg azt ültetni kell. Miért van ez így? Na, van egy olyan története Krisztusnak, hogy van egy ház, benne lakik a gonosz, kisöprik, és a ház ott áll üresen. Ott áll üresen. Vissza fog jönni a gonosz heted magával, mert ott az üres házban, hogy mondjam, van egy vákuum. És akkor a gonosz visszajön heted magával. Ez a fejünket jelenti, olyan nincs, hogy valakinek a feje üresen jár. Ha üres a fejed, akkor majd jönnek ezek. Tehát amit akarok dadogni, itt jön a házas életstílus első vonása, hogy tudatosan odafigyelni a jó gondolatokra. Ápolni az igenemet, azokat a teológiai igazságokat, mondatokat, amelyek erősítik az én házasságomat, a szép emlékeket, a terveket, a szakaszokat, a pozitív csodálkozást.
ezeket ha fejben tudatosan nem ápolom, nem őrzöm, nem viszem be a fájba, akkor majd jönnek ezek. Úgyhogy nem hívja senki. És ha túlsúlyba kerülnek a negatív gondolatok, ne csodálkozzunk, hogy a házasságunk is olyan lesz. Egy utolsót hadd írjak ide, a mi töprengésünk az sohasem egy ilyen istentelen töprengés, hogy gondolkodom a páromról, meg a házasságomról. Amikor mi gondolkodunk, észrevétlenül átmegy sokszor a gondolkodásunk imádságba, meg fordítva, amikor imádkozunk, sokszor elkalandoznak a gondolataink magunkról, a házasságunkról. És ez így jó. Nekünk nem egy szekularizált, istentelen, semleges gondolkodás módunk van, mi mindig Isten előtt töprengünk. Vele együtt töprengünk, ahogy ezt Krisztus is csinálta, nagy csütörtökön, meg sok-sok estén. Szóval én ezt kívánom, hogy tessék töprengeni az imádságban a másikról. Hogy milyen a sorsa mellettem, hogy van mellettem, én hogy vagyok mellettem, merre halad a házasságunk. Imádságban Isten előtt töprengeni a másikról. A gondolatokhoz még egyet hadd hozzak, hogy keresni kell az elitet. Ki az elit? Kolumbusznak szeretem a képét, ugye ez a nagy közfelfogás, hogy a föld lapos, a szélén le lehet esni. És van egy előre merészkedő elit, aki máshogy gondolkodik, mint a nagy, széles közfelfogás. Hogy vélekedik, hogy viszonyul ez ehhez? Minimum kiröhögi. Kolumbusz, te idióta vagy. Kolumbusz, te tudománytalan vagy, Kolumbusz, te istentelen vagy, az Isten felfogadod a rendet, öngyilkos vagy, stb. A minimum az, hogy kiröhögik ezt, a maximum, hogy hát bántják is. Olykor meg is égetik. És hazajön Kolumbusz Amerikából, mi fog történni? Ez a nagy közfelfogás, ez lép egy nagyot erre a szintre, ide. Oda, ahol Kolumbusz már járt egy fél évvel ezelőtt, és fog keletkezni egy újabb elit. Tehát ami az izgalmas, hogy az emberiség nem úgy halad, hogy mindenki egyszerre lép egy nagyot előre, következő nívós szintre, hanem vannak előre húzó elitek, és a tömeg megy utánuk. Ez így van szakmailag is, ezért járunk tanári továbbképzésre. Ez így van a hitünkben, ezért keressük a szenteket. Ez így van az egészséges életvitelben, minden területen így van, a házasság területén is. Tehát amit akarok dadogni, hogy fejben ne ezekre gondoljunk már. Atya, ma már mindenki így él, meg ma már senki nem így él, meg ezt már nem tartja senki. A fejben az átlaghoz lövöm be magam, itt is fogok ragadni. Fejben én állandóan igyekszem az elitet, a legjobbakat sasolni. Ilyen mindenki környezetében van. Olyan nagyon jó házasok. Nem lenne rossz lenne a teremtés. Tehát van. Van egy barátom, csodaszépen élnek a feleségével, és olykor elmegyünk hozzájuk, és akkor azt látom, hogy a barátom a feleségét így a tenyerén hordja, de tényleg. Tehát olyan kedves vele, én ilyen kockás szoktam lenni azért a feleségemmel, ő meg ilyen kedves vele, és munkahelyén egy kemény fickó, de otthon kedves is, gyöngéd, és viszi még bárba is, viszi a feleségét, meg bári ruhát is vesznek, egy balmasztó, és ezt látom. Na most hazamegyünk, 2 napig bennem van, utána elfelejtem. Van annyi eszem, hogy nem tudom, a házasság területén ki az elit. És azokhoz nekem járni kell. Tehát, ha akarom jól vezetni a házasságomat, keressem azt, hogy a környezetemben, a házas csoportban, a rokonságban, ősök között ki az elit, kik csinálták nagyon jó. Ha mindig ezekre gondolunk, akik elváltak, akik szintén megcsalták, másnál is ha ezekhez lőjük be az igényességi szintet, ott is ragadunk. Tehát keresni az elitet, a legjobbakat. És hát ez azt is jelenti, hogy egy kicsit azért középen állunk, keressük az elitet, akik előttünk járnak, meg van, akiknek mi vagyunk az elit. És ők járnak a mi nyakunkra. És bármilyen terhes, tudnom kell azt, hogy a házasságomat egy kicsit meg kell vele osztanom. Hogy tudjon ő is menni. Így értve elitnek lenni azt jelenti, hogy előrefelé keményen megyünk, kitartunk, házasság, szentsége, igenis, egy férfi, egy nő, tehát hogy kitartunk ezekben, akármennyire röhög rajtunk a közfelfogás, meg idejét múlt ma már az ilyen házasság, akármennyire is mi tartjuk magunkat ehhez, és hátrafelé pedig többiek felé meghívóak, kedvesek, csábítók, hogy gyertek, éljetek ti is így, mert így jó élni. Egy német moralista egyszer azt írja az egyik könyvében,
hogy hol vannak a szexuális forradalomnak a boldog idős emberei. Tehát akik abba eltöltötték az életüket a 60-as évektől, ma már öregek, hol vannak ezek a boldog? Tessék megmutatni. Nincsen. Mi meg merjük megmutatni azokat a boldog házasokat, akik nem úgy éltek, mint a mindenki. Szóval az elithez belőni a gondolkodásmódomat a lehető legjobbakhoz. Ki mind gondolkodik, úgy is él, mondja Denver, egy német moralista. Tehát ahogy gondolkodom a páromról, úgy viszonyulok hozzá, hogy gondolkodom a házasságomról, úgy fogom ezt megvalósítani. Tehát a fejre nagyon-nagyon vigyázni. A következő ilyen ikonunk, amit ki kellene otthon tennünk, a Szent Háromságnak az ikonja. Hát keletiként csak annyit hadd mondjak róla, hogy ez egy tökéletes kommunió. Itt mutatják, ez itt egy kör alak, harmónia, és azt látjuk, hogy az atya egyenesen ül. Van tekintély a családban, nem demokrácia. Van tekintély, vannak értékek. Az atya egyenesen ül, a másik kettő meghajlik felé, a fiú meg a lélek meghajlik felé, és ide lehet ülni negyedikre. Egy tökéletes kommuniót, közösséget látunk, akik attól tökéletes közösség, hogy tökéletesen kommunikálnak. Tehát nem csak valamit mondanak egymásnak, hanem önmagukat átadják egymásnak. Ez a Szent Háromság misztérium. Most erre van teremtve a házasság, a Szent Háromság ikonja a mi házasságunk. És ez azt jelenti, hölgyek, urak, nem lesz kommunió kommunikáció nélkül. Tehát ezen dolgozni kell. Vannak olyan területei az egyéniségünknek, amit ha nem művelünk, nem bontakoztatunk ki, azt mondom, nem olyan tragédia. A kommunikáció nem ilyen terület. Hölgyek, urak, kutya kötelességet, ha házasságot kötöttél. Tehát nehogy azt higgye valaki, hogy ő nem dicsér meg otthon soha semmit, nem köszön meg soha semmit, nem beszélget a házastársával, nem vitatkozik vele, hogy nehogy azt hitt, hogy ezek nem kommunikáció, melletted olyan jó élni. Nem olyan jó melletted. Szóval a kommunikációs készséget kötelező. Kötelező művelni, alakítani, hogy a kommunió minél jobb legyen. Én még most is hallottam ilyen véleményt, hogy atya, mi azzal szeretjük egymást, hogy nálunk nincs hangos szó. Hát drágám, nem lennék a te férjed, az biztos. Nincs nálunk hangos szó, nem lehet vitázni. Nálunk nagy elhallgatások vannak, nagy csöndek vannak. Ez nem szeretet. Ez nem szeretet. Na, mit kell kommunikálni? Az első ilyen, ami fontos, hogy hát férfi vagyok, én is rögtön racionalizálok, tehát, hogy ez a nulla szint, akik nulla szinten kommunikálnak egymással a házasságban. Ez a csevegő szint, amikor mindenről csevegünk, Alonzótól kezdve mindenről beszélgetünk, ez pedig az, amikor éles dolgokat meg kell beszélnünk, nagyon nehéz dolgokat meg kell beszélnünk. Tessenek nézni, akik nulla szinten beszélgetnek, azoknak ilyen sokat kell ugrani, hogy az éles dolgokat jól meg tudják beszélni. Akik között van egy csevegő szint, azoknak kevesebbet kell ugrani. Ez azt akarja dadogni, hogy éles dolgok már pedig lesznek, amit meg kell beszélnünk. Van mindenkinek szerintem ilyen főnöke, munkatársa, rokona vagy valami, akivel szinte nulla szinten kommunikál. És tudjuk milyen az, amikor egy ilyen emberrel meg kell beszélnem egy éles dolgot. Félreérti a szavamat. Utána 2 napig nem alszom, hogy ezt most hogy értette? Mit akar ezzel mondani? Gyomorgörcsöm van, mikor megyek be hozzá, hogy valamit szóvá kéne tennem. Keresem a szavakat, félreértjük egymást. Szóval rossz. Most a házastársammal ilyen nem lehet. Azért fontos, hogy legyen köztünk egy csevegő szint, ismerjük egymás szavajárását. Nem lesz félreértés. Volt egy irodalom tanárom, a fejünkbe verte mindig, hogy a tragédiához mi kell, a jó tragédiához. Van 5 alkotóelem, irodalom tanárok előnyben. Az egyik ilyen, hogy kell mindig egy vagány félreértés. Valamit félreértenek, és akkor a szálak bonyolódnak, a pap is jót akar, Rómeó Júliára, azok is jót akarnak, bonyolódnak a szálak, és akkor végén ott van a tragédia. Ezt nagyon megjegyeztem, hogy a tragédiához félreértés kell. Na ezt nem akarok a házasságunkban. Ne legyen félreértés. Tehát itt kommunikálnunk kell, hogy ismerjük egymás szavajárását. Ha sokat beszélgetünk sok mindenről, könnyebben szóvá teszünk valamit. Hogy drágám, hát azért ezt nem így kellett volna mondani, vagy fáj, vagy hagyjál már most.
könnyebben szóvá teszem a dolgokat, mint hogyha itt vagyok. Tehát minden könnyebb, hogyha van köztünk egy csevegő szint. A nulla szintet nem szabad tartani. Kicsit azért is nehéz ez, mert mi férfiak szeretjük a csöndet, majd erről a végén beszélünk. Mi szeretjük a csöndet, a nőknek ez különösen dolguk, az agyszerkezetük minden jobban verbális képességhez van alakulva, dolguk őrizni a családban a kommunikációt, tehát beszéltetni a férjemet, meg a kamaszodó gyerekeimet. Amikor a nő is besül és csöndben van, hát akkor nem tudom mi lesz. Megyek házat szentelni, és azt látom, mindenkinél külön tévé. Még a konyhában is, ugye étkezőben is, csend legyen, apátok nézi a tévét, és esszük a levest. Borzasztó. Mikor kommunikál a család? Nem jó. Tehát a nőknek itt nagyon nagy szerepük van, tessék őrizni a családi tűzhelyet, beszéltetni, mindenkit beszéltetni. Ha megvan a csevegő szint, könnyebben megoldjuk a feszültséget. Hát azért visszalapozok, ez a szexualitásra is igaz. Tehát akik között nulla szintű testi gyöngétség van, azok között a teljes szexualitás milyen lesz? Hát nagyon meg kell magukat erőltetni. Ritkább lesz, erőltetni kell magamat, nehéz lesz utána erről beszélni. Ha van köztünk egy kellemes, testi, erotikus fecsegés, tehát magyarul megölelgetjük egymást, megpaskolom a fenekét, megcsókolgatom, van köztünk érintés, van köztünk egy csevegés testileg, sokkal könnyebb lesz ez. Tehát ezt őrizni, fejemben van, nem akartam mondani, mindegy, csak a fejemben van, a haldoklók kíséréséről tartottunk a pszichológusokkal most egy előadást is, és vannak olyanok, akik egyszerűen testi érintésre sokkal könnyebben megnyílnak, mint az, hogy leülök beszélgetni a haldoklóval, hogy na most hogy tetszik lenni. De hogyha elkezdem a megmerevedett izmait, elkezdem egy kicsit masszírozni, a sebeit törölgetni, tehát elkezdem megérinteni, megnyílni. Ez a házasságra is igaz. Egymással egy testi kontaktust folyamatosan őrizni, és nem engedni, hogy elhidegüljünk, eltávolodjunk egymástól. Ezt tessenek őrizni, ez fontos. Na, a beszélgetés miért olyan fontos, az mire kell odafigyelni? Hát egyrészt az önközlésre, tehát mikor önmagamat mondom ki, mi hogy van bennem. A Szent Háromság is ezt csinálja, önmagát közli, önmagát mondja ki. Aztán nagyon fontos a konfliktuskezelés, ezt tanulni kell, ez egy külön este, hölgyek, urak, hogy kell vitázni. Sajnos nem tanítják nekünk. Megtanítják a deriválást, meg az amőbák szaporodását, de hogy kell konfliktust kezelni, nem tanítják. Azért, hogy van erkölcstanóra, most már ezt elővesszük. És belemegyek úgy egy kapcsolatba, hogy nem tanultam megvitázni. Óriási hiba és gyöngétség. Tehát ezen a területen tessék művelni magunkat, mert egyikünk se szeret vitázni. Az elhallgatások nem jók. Tehát ezt művelni kell. A vita kötelező, a veszekedés nem, az bántás, az bűn. De a vita kötelező. Más a feleségem, más én, más szemszög, más neveltetés. Kötelező, máshogy látjuk a bonyolult szituációt. Tehát kötelező vitázni. A humor a kommunikációhoz. Kérem, ahol nevetünk magunkon, meg a másikon, ott az ördögnek nincs fogása. Tehát a humor az egy isteni dolog szó szerint. Tudni kell, tehát mielőtt visszaszúrnánk, tudni kell röhögni magunkon. Egy idős asszonyt úgy tudok tisztelni, azt mondta nekem, hogy elment nyugdíjba, és utána jött a férje is nyugdíjba néhány évvel később, és nekünk férfiaknak nyugdíjba menni elég nehéz. És hazajött a férje, és azt hitte, még mindig vezérigazgató. Mindenbe beleszól. Minden férfiban van ilyen dominancia, azért hadd mondjam, mindenbe beleszólunk. Hogy fogod a lábast? Hány forintot költöttél? Miért beszélsz 5 percet anyáddal? Mindenbe beleszólunk. Ez hadd mondjam, hogy egy határon túl ez erőszaknak számít. Az uraknak hadd mondjam. Nem csak annyi az erőszak, hogy megverem a másikat, hanem hogy erősen kontrollálom. Ez erőszaknak számít. Tessék hagyni szabadon egy kicsit. Szabadon. Na, és azt mondja ez az asszony, hazajött a férjem, ezzel a dominanciával, otthon mindenbe beleszól, és arra jött rá, hogy a férje elkezdett szúrni, akkor ő visszaszúr. És akkor így szurkálták egymást, és rájött arra idős fejjel, hogyha az első szúrásnál elkezdek röhögni, hogy apjuk, most neked tényleg ebbe bele kell szólni. Normálisak vagyunk, hogy ezen vitatkozunk. Ha elkezdenek röhögni, akkor nincs következő szúrás. Idős asszony erre rájött, hogy nevetni kell. Tehát kérem, a nevetés az nem
alkati kérdés, hogy jaj, atya, én nem vagyok olyan humoros alkat, ez nem alkati kérdés, ez intelligencia kérdés. Odafigyelek, hogy ha olyat mondok, arra ugrik a feleségem, akkor nem mondok olyat. Olyat mondok, amin nevetünk. Csak egy lépéssel előre sakkozni, olyat mondani, amire tud jól reagálni a más. Szóval humor, kötelező. Magány. A magány azt jelenti, hogy a kommunikációhoz szükség van arra, hogy olykor a másikat hagyjuk egyedül. Két dolgot hadd mondjak ide. A vasárnapot, régen így tanítottuk morálban, a vasárnap az Isten tisztelet napja, tessék elmenni templomba, meg a családnapja, tessék a családdal együtt lenni. És ma már egy harmadikat hozzáteszünk, hogy a vasárnap a magánynap, tessék egyedül lenni a gondolataiddal. Megfésülni a gondolataiddal. Örömeidet, bánataidat megfésülni, az egészet egyedül lenni. Erre odafigyelni, hogy magamnak is, a másiknak is legyen csöndje, legyen magány. A másik, amit ehhez szeretnék hozzátenni, volt egy, azt hiszem 5 gyerekes anyuka, jött hozzám egyszer gyónni, nem gyónási titok, én erről beszélek, úgyse bűnről beszélek, és szegény teljesen le volt strappálva. Csíros haj, görnyed testtartás, és látszott, hogy az egész nő ki van szipolyozva. Azt adtam neki elégtételül, hogy egy fél napra lépj le otthonról. Kötelező. Tehát ez alól nincs feloldozás. A pap azt mondta, mondd meg az összes férjednek, gyerekeidnek, anyósodnak, ezt kaptad, nem lehet, hogy kötek. És az anyuka elsírta magát, neki még senki nem mondta, hogy magával törődnie kell. Mindig a gyerek, önfeláldozás, a keresztény szeretet. Senki nem mondta, hogy vigyázz, mert ha kinyírod magad, mi lesz a gyerek? Szóval ne kelljen ehhez pap, legyen annyi eszünk, hogy olykor látom a feleségem, hogy figyelj, tűnj el, kapsz egy kis pénzt, nézzél kirakatot, vegyél magadnak valamit, hússzál egyet, ez kötelező arra odafigyelj, én járok rosszul, ha idegbeteg, fáradt, bánt engem, meg bántja a gyerekeket, én járok rosszul. Tehát erre tessék odafigyelni, hogy a keresztény szeretet nem azt jelenti, hogy sülve-főve mindig együtt és mindig a gyerekekkel. Kell magány, kell arra figyelni, hogy legyen egyedül. Na. Párbeszéd a társadalom, itt csak annyit hadd mondjak, hogy a kommunikáció nem annyit jelent, hogy mi a kis család állandó kommunikálunk, hanem nagyban a társadalommal is kommunikálunk. Például a házasság hete. Hogy árral szemben nem lehet jól élni. Tehát aki okos, nem csak arra figyel, hogy befelé jól kommunikáljuk, meg jól legyen a házasságunk, hanem aki okos, arra is figyel, hogy az ár, a társadalmi körülmények kedvezzenek a családnak. Magyarul kötelező politizálni. Kötelező. Olyan körülményeket teremteni, olyan munkaszabályokat, olyan adótörvényeket, ami kedvez a házasságnak. Tehát árral szemben nem fog tudni tartósan jól élni. Senki. Legyen annyi eszem, és az egyház már kezd erről beszélni, hogy nagyban tessék gondolkodni. Krisztus nem azért jött, hogy pitiben megváltsa az én kis házasságomat, de az egész emberiséget nagyban akarja megváltani. Szóval a társadalmi életben részt venni kötelező, hogy kedvezzen a társadalmi klíma a mi házasságunknak, a gyerekeim házasságának. Ki mind beszél a másikkal, úgy is él vele. Kinek milyen a kommunikáció, olyan lesz a hozzávaló viszonyulása, mert ezen a területen tessék művelni magunkat. A következő az élményeknek a vonása. Ki ismeri fel ezt az ikont, amíg iszom? Melyik ez az ikon? Emmaus, így van. Mit kell nézni? Itt vannak a depressziós Emmauszi tanítványok. Összetört az életünk. Hát föltettük az életünket erre a Jézusra. Azt hittük, miniszterek leszünk. Ugye egyikünk jobbról, másikunk balról. És megölték. Kudarc az egész. És menekülnek el a kudarc helyéről. Szakítanak, törés van. Találkoznak Jézussal, felismerik a kenyértörésben, és ez a fontos, tessenek nézni, táncolnak. Így írja Lukács, hogy ugye lángolt a szívünk, amikor vele voltunk. Örömük van, élményük van. Ez a házasságban roppant fontos, hogy legyenek élmények. Volt egy házaspár, elhívott magukhoz, és akkor beszélgettünk, és azt mondják, hogy a vállóperc szélén vannak. És hát elmondtam nekik, hogy az elmúlt 4-5 évben ti mi mindent nem csináltatok. Többek között nem volt 4-5 éve jó közös élményetek együtt.
azt mondja, hát az atya látnok, hogy ezt így tudja. Nem mondom, ha látnok lennék, lottót vennék minden héten, hanem tudom, hogy mit kell csinálni, és ti ezt nem csináltátok. Tehát kérdésem az, hogy az utóbbi időben mi volt a legnagyobb jó élményetek együtt? Olyan jó lenne megkérdezni egy-két embert, nincs rá időnk, de ezen gondolkodjatok. Nem volt semmi? Mi volt az a nagyon jó? Vagy esetleg beszélni, hogy ugyanarra gondolunk? Az elmúlt 4-5 évben igazán nagy élményre? Vagy fogom ezt mondani, miért olyan fontos ez? Az élményről csak annyit, hogy az élmény és a reflexió, tehát az élmény és a ráció, a tudat, azok egymást viszik előrébb. Mondom először negatíve, ha van egy jó élményem a kocsmában, hogy ott elfogadnak, ott szóhoz jutok, akkor megyek hazafelé a munkából, akkor merre megyek? Tehát azon gondolkodom, hogy nem erre megyek, hanem megyek arra, ahol még egyszer ezt az élményt megkapom. Tehát az eszemmel arra keresek, mint a bogár a csápjával, hogy merre lesz még egyszer ez az élmény. Arra megyek. Az eszem arra keresi az alternatívát. És az élmény megerősíti a rációt, hogy jó volt. Gyere még egyszer erre. Így lesz házasságtörés is, hogy piroskával jókat vigyorgunk, és keresem megint a vigyorgásnak az alkalmát, és aztán utána ebből egyre több élmény lesz. Tehát az élmények és a rációk egymást viszik előre. Pozitíve is így van, hogy a jó élmények megerősítik a gondolkodás módunkat. Ebbe az irányba van nekünk jövőn gondolkodni, és keressük azt, hogy ezt újra megtaláljuk, ezt az élményt. Ezt egyszerűen úgy hívják magyarul, hogy ez a csapatépítés. Tehát amikor a postások elmennek együtt egy óvoda kerítését lefesteni, az egy csapatépítő dolog, ott van egy élmény, és közben beszélgetnek, gondolkodnak, megerősíti őket. A házastársammal ugyanezt kell csinálni, csapatot építeni. Tehát ilyen élményeket keresni, amelyek minket összekötnek. Néhány ötletet hadd mondjak. Miért olyan fontos az élmény? Mert aki időt ad, az élményben az van benne, hogy nem időt adok neked, hanem magamat adom neked, a legdrágábbat adom. Ezért kötelező, mit tudom én, évente elmenni egy 2-3 napos wellnessre, vagy ki mit szeret csinálni. Kötelező. Csak veled, itt és most, a pszichológia úgy hívja, hogy kitüntetett idő. Csak veled, és te vagy az első. És mindannyian szeretünk sokat dolgozni, remélem. Kérem, ha a párom tudja azt, hogy hónap után elmegyünk, akárhová 2 napra, akkor bír várni. Ha van egy ilyen kitűzött időpont. Ha ez nincs meg, akkor csak mint a rágógumi nyúzik, és türelmetlenek vagyunk, és bármit egymást. Ez egy nagyon jó dolog, hogyha ezt a minőségi időt egymásnak meg tudjuk adni. Aztán az élmény örömöt ad. Én azt látom a lelki vezetésekből, hogy bűnt sokszor nem azért követünk el, mert gonoszak akarunk lenni, vagy tönkre akarjuk tenni a házasságunkat. Egyszerűen örömtelen az életünk. Vajon az én páromnak mennyi öröme van mellettem? Vagy bocsánat, keserű napjai vannak mellettem, hogy csúnyább szót nem mondjak. Mennyire van öröme mellettem? Mert egy darabig örömtelenül húzzuk az igát, de csak 2 út van, ha örömtelen az együttlétünk. Vagy megsavanyodunk egymás mellett, és én nagyon nem szeretem, amikor mozizni szeretek a téren, kiülök a téren, és akkor nézem az embereket, mikor látok ilyen bányász arcú embereket, így húzza az életét, és de nehéz az élete, és Istenem, ennek az embernek nincs öröm az életében. Nem veszi észre a te örömödet. Hogy van ez? Észrevenni a páromon, hogy van-e öröme. Vagy ha én nem adok örömöt, majd ad más. Tehát az, hogy szalad a másik karjába, elkezd SMS-ezni egy munkatársával, aztán kimarad, vagy mit tudom én, kikezdte ki a hibást, én is benne vagyok, hogy örömtelen mellettem az életem. Odafigyelni arra, hogy a páromnak legyen öröme mellettem. Még egyszer mondom, nagy bűnöket nem úgy kezdünk, hogy gonoszak akarunk lenni. Egyszerűen unjuk a házasságot, unjuk a másikat is, unjuk a rendes életet. Aztán az élmények megerősítenek abban, hogy mi összetartozunk. Egy irányba, nem versenytársak vagyunk, nem ellenfelek vagyunk. Megerősít egy közös irány felé, tehát beszéljünk, merre van a jövőnk. Hogy a jövőnk ne akadjon el, tehát akkor jelen elakad. Merre van a jövőnk, azt megerősíti. Emléket ad, ezt tartom az egyik legfontosabbnak.
Azért kérdeztem, kinek mi ugrott be, hogy utóbbi 4-5 évben mi volt jó élmény. Kérem, amikor egy kicsit érzem azt, hogy úgy tompul a házasság, meg fáradunk, meg akármi, jó visszamenni arra a helyre, ahol nekünk volt élményünk. És ott egy kicsit leporoljuk a házasságot, és mi fog eszünkbe jutni, hogy milyen boldog voltam én itt ezzel a nővel 15 évvel ezelőtt. És egy kicsit ezt felfrissítjük. Már akinek van mit felfrissíteni. Tehát az élmények azok olyan cölöpöket jelentenek, hogyha mielőtt nagyon lecsúsznánk a lekvárba, vissza lehet ezekre az élményekre lépni, ezekre a cölöpökre, ezekre lehet emlékezni. Ezért kell élményeket, csúnyán mondom, gyártani. Az az okos közülünk, aki úgy halad az életben, a jelenben, hogy mindig leszúr egy-egy ilyen cölöpöt, egy-egy ilyen jó élményt, egy megerősítő jó élményt, és utána ezekre vissza lehet lépni. Természetesen az ilyen élményeket nem olyan könnyű, hát én is mondom, de nem olyan könnyű ezeket gyártani, mert az, hogy elvigyem a feleségem egy operába, előtte mi is kétszer összeveszünk, de kivigyáz a gyerekekre, de nincs egy göncöm, amit fölvehetnék. Tudod mit? Hagyjuk az egészet. De hogy mondjam, a gonosz érzi azt, hogy itt sok van az élményben, sok. És nyilván támadja ezer oldalról. Mindenkit nagyon szeretnék megerősíteni, hogy tessenek időt, pénzt, energiát, nem sajnálni erről, hogy legyenek élményeink, csapatépítés. Nehogy a páromnak mással legyen. Meg én is máshol keressem az örömet. A párommal legyenek ilyen élményeink, nagyon-nagyon megéri. És a gyerekeink is, ahogy nőnek, látják azt, hogy apáik házasságot ápolnak. Milyen jó, minket itt hagynak, és mennek, és most egymást megszeretgetik kicsit. Látják azt is, hogy veszekszünk, meg látják azt is, hogy egymást hogy szeretgetjük. Óriási kulcsot adunk így a kezükben. Most az, hogy rendesek vagyunk egymás mellett, tehát minden este nézzük a tévét, meg toljuk a Tesco-s kosarat, ez nem élmény. Tehát az, hogy nekünk nem kell itt elmenni wellnessezni, meg színházba, meg túrázni, majdnem azt mondom a bükkbe, ott jártunk sokat. Nem kell az nekünk, hiába mondja ezt az atya. Kérem, abból megújulni, hogy mi rendesen éltünk egymás mellett, semmit nem csináltunk, abból nem lehet megújulni. Az nem élmény, az nem valami. De tessenek el odafigyelni, hogy ilyenek legyenek. A családi ünnepek, az egyházi ünnepek szintén élményt jelentenek, az egyházak tálcán kínálják a menetrendet. A karácsonyt, a húsvétot, a szilvesztert, a böjtöt, az ünneplést, a bált. Tálcán kínáljuk a menetrendet. Nem nekünk kéne ezt mindet kitalálni, csak egyszerűen be kéne szállni az egyházközségbe. A jó élmény szelepet jelent. Annyi feszültség van mindegyikünkben, lelkiismeretesek akarunk lenni, sokat dolgozunk, bántanak a bűnök, tele vagyunk feszültségekkel, mikor enged le az ember. Olyan nincs, hogy a spájzból mindig csak kiveszünk. Itt kell szelep. És egy utolsót hadd mondjak, nagy élmény az együtt szenvedés. Tehát ha együtt kell szenvednünk, azt nem mi terveztük és mi akartuk, de egy jó betegséget, vagy egy jó kis krízist végigcsinálni, vagy egy jó szegénységet végigcsinálni, az megerősít minket. A közös szenvedés az élmény. Újra össze kell nyalábolni az erőinket, és újra ki kell mondani azt az esküvői igen. Mi összetartozunk, drágám, jóban, rosszban, végigcsináljuk. Amiben nem döglünk bele, az megerősít. Tehát, hogy ez egy élményt jelent, nehogy azt higgyük, hogy csak az általunk tervezett pozitív élmények erősítenek meg, igenis a negatív élmény is, az meg tud minket erősíteni, hogy mi összetartozunk. Ugye lángolt a szívünk, mondják ezek. Mitől lángolt a szívük? Hogy volt egy élményük, úgy is mondhatnám, volt egy extázisuk, egy extatikus élményük, találkoztak Krisztussal. Azért fontosak az élmények, mert itt több van, mint, hogy mondjam, öröm, meg kielégülés. Minden egyes ilyen élményben igazából az Istennel találkozunk. Minden élmény igazából extázis. Legyen az Omega koncert vagy wellness, minden vagy főzünk egy jót, minden élmény az úgy röpít ki magunkból oda az Isten elé. Minden élményben föltámad Krisztussal találkozunk. Ugye ettől fog lángolni a szívünk. Szóval ebbe energiát mindenképpen fektetni kell. A következő ilyen ikonunk a házas élet stílushoz az eszkatológiai feszültség. Ez azt jelenti, hogy már és még nem. Tehát azt jelenti, hogy már házasok vagyunk, már Krisztus velünk van, már beszálltunk a hajóba,
De ez a hajó még nem kötött ki, még úton van a teljesség felé, és itt jó sokan támadják. A már igen és a még nem feszültséget. Tehát ha megkérdezik tőlem, hogy boldog vagyok-e, mi a jó válasz? Már igen és még nem. Már igen, megkaptam, megnyertem ezt a nőt, már Krisztus velem van ebben a házasságban, annyi ajándékot kaptunk, már boldog vagyok, de még nem teljesedett be minden. Még úton vagyunk a teljes boldogság felé. Ez a jó válasz. A korona a keleti esküvőn ezt jelenti, hogy már igen, túl vagytok sok-sok szerelmi felfogáson, sok éretlen hozzáálláson, és eljutottatok a házasság szentségéig, és ezért megkoronázunk titeket, ez egy dicsőséges korona. Másrészt nyilván Krisztusnak is a tövis koronája, hogy még úton vagyunk, még nem teljesedett be minden. Az érdekes, pont ez a fickó volt, akit eskedtem, megkérdezte, hogy atya, nem lehet ezt a koronát hazavinni? De miért nézegetnéd magad? És aztán mondom neki, hogy nagyon jót kérdeztél, pontosan erről van szó, hogy amikor az esküdési szertartáson leveszem a fejükről a koronát, akkor egy olyan imát mondok el, hogy ti most megkaptátok az Úristentől ezt a koronát, éljetek úgy, hogy majd házasságotok végén kapjátok tőle vissza ezt a koronát. Sikerüljön úgy végigmenni a házasságon, hogy én is és a párom is üdvözüljön. Kapjátok vissza ezt a koronát. Tehát egy csodaszép ígéret, meghívás, és megint nem kettőnknek a magánügye, hanem beállunk az Istennek az üdvözítő tervébe. Hát ez a legnehezebb diám ma este, hogy Krisztus Urunk egy másik boldogság fogalmat hozott el, mint amit megszoktunk. Azt szoktuk meg, hogy mit mond a józanész, és főleg Arisztotelész, a józanész embere, mit mond, hogy ki a boldog ember. Elkezdenénk én, hogy aki egészséges, van családja, sikere, pénze, munkája, van tapasztalata, szerelme, elkezdenénk ezeket sorolni, hogy a boldogsághoz ezek kellenek. A józanész alapján ezeket tervezzük és ezeket sejtjük. Csak nekem föl kell tennem azt a kérdést, hogy Krisztusnak ezekből mi volt meg? Ez egy olyan kérdés, amire mindenkinek kell válaszolni. Se egészsége nem volt, se családja, az összes apostol lelépett, se sikere nem volt, úgy tűnik kudarc az egész, még az Istent is távolra kézi. Éppen meghal. És megkérdezem, hogy Krisztus a kereszten boldog volt-e? Erre a kérdésre nagyon kell válaszolni. Boldog volt a kereszten? Én úgy gondolom, igen, különben leszállt volna. De ha boldog volt a kereszten, akkor mitől? Mert nem ezektől. Úgy gondolom, így lehetne megfogalmazni, hogy attól, hogy a helyemen vagyok. Az Atya akaratában a helyemen vagyok. Nekem most ez a dolgom, hogy éppen szeretem és megváltom a világot, éppen még ha keresztre feszítek akkor is, hogy az Atyától akart helyemen vagyok, az örömökkel is, meg a keresztekkel is. Ez egy új boldogság fogalom, hölgyek, urak. Attól vagyok boldog, hogy az Atyától akart helyemen dolgozom, szeretek, szenvedek a helyemen. És ez mi az izgalmas? Hogy Krisztus hoz egy olyan boldogság fogalmat, ami kitart akkor is, ha üldöznek minket, ha sírunk, szegények vagyunk, 8 boldogság. Hozott egy olyan boldogság fogalmat, ami kitart ekkor is. És mi miért imádkozunk? Köszönjük Jézus, hogy te hoztál egy ilyen új boldogság fogalmat, mi azért ezért szoktunk imádkozni. Tehát az a fajta tövises boldogságfogalom, azt hagyjuk meg Jézusnak, meg esetleg a szerzetesen. De mi a házasságunkban, mi ilyen kiteljesedett életre vágyunk. És attól hisszük magunkat boldognak. Hölgyek, urak, nincs két boldogság. Mert ha valaki bemegy szerzetesnek, megmondják neki, hogy komám, te itt úgy lehetsz csak boldog, hogy le kell tenni a 3 fogadalmat. Szegénység, szüzesség és engedelmesség. És akkor neked itt már kapsz 3 tövist az oldaladba, és így keresd itt a boldogságot. Mit mond a fiatalunk? Ez nehéz, megyek inkább házasnak, az könnyű. Mintha lenne 2 boldogság. Egyik a tövises embereknek, a betegeknek, keresztet hordozóknak, a másiknak a házasoknak, hogy kiteljesedik. Kérem, nincs 2 boldogság. Csak egy van, Krisztusnak a boldogsága. Tehát ez azt jelenti, hogyha abba a hivatásban, például választok egy szakmát, abban a hivatásban nekem nem csak kiteljesednem kell, abban egy kicsit bele is halok. Aki jól dolgozik, rámegy.
az egészségemmel azt csinálja. És a házasságunk is ilyen, hogy a nőm mellett én nem csak kiteljesedek, az is, kicsit bele is halok. Meghalok más nőknek, személyiségemben nem minden úgy bontakozik ki, kicsit bele is halok ebbe a nőbe, ebbe a kapcsolatba. Ez egy másfajta boldogságfogalom. És ezen tessenek sokat töprengeni, lehet sokkal boldogabbak vagyunk, mint ahogy ezt eddig bevallottuk magunknak, mert mindig ezt kérdezzük. Ha én azt ki tudom jelenteni, hogy ezzel a nővel, a történelemnek ezen a helyén, én itt a helyemen vagyok, az atyától akart helyemen vagyok, akkor ki tudom azt jelenteni, hogy boldog vagyok. És lehet, hogy ez nem egészen így van. Szóval ezen az új boldogságon ezen kell töprengenünk sokat, hogy nehogy irreálisan, állandóan sokat várjak el a páromtól, aztán lecserélem, mert mással majd jobb lesz, meg mi minden nem teljesül az életemben, és akkor állandóan savanyítunk, meg irigykedünk. Nem jó ez, ezen kell gondolkodni. Igazán boldogok, mi csak Krisztussal együtt lehetünk. Nem a szerelemtől és a házasságtól. Krisztussal együtt lehetünk igazán boldogok. A hajó képéhez, ha visszatérek, igyekszem gyorsan, a hajó képéhez miért fontos még a hajó? Azért, mert a hajóról kiderül, hogy közösségiek vagyunk. Közösségek. Senki házassága nem sziget. Ezt én nagyon fontosnak tartom. Jön hozzám az asszonyka, hogy atya, nem bírok a férjemmel. A legelső kérdésem az, hogy kire hallgat a maga férje. Hát senkire. Hát maguk mit csináltuk ide? Arra nagyon figyelni, hogy legyenek barátaink, baráti házaspár, rokoni házaspárok, egyházi, családcsoport, akármi, elitekkel jó kapcsolat, akik kontrollálnak minket, ránk szólnak, motiválnak minket, tisztítanak minket. Tehát amikor egy kis házaspár bezárkózik, és egész nap csak dolgoznak, mert csak kis családban vannak, ne csodálkozzanak, hogy el fog fáradni a házasság. Fantáziátlan lesz, örömtelen lesz, ne csodálkozzanak. Fontos az, hogy közösségiek vagyunk. Keresni a jó házasokkal a kapcsolatot. Ez fontos. És mindenkinek legyen annyi esze, hogy figyelek arra, hogy az én feleségemnek legyenek kontroll személyei. Ha bajom van vele, akkor nekem nem csak vele face-to-face kell vitázni, hanem szövetségeseket keresek. A testvérét, az anyját, a barátnőjét, akik segítenek nekem, hogy most a házastársammal van ilyen-olyan gond. Akár feleségnek, akár férjnek figyelni arra, hogy a másik mögött kik állnak még. Érdekem az, hogy a feleségemnek legyenek jó kapcsolatai még a háttérben. Érdekem. És akkor nem kiszakítom, miért telefonálsz annyit, minek mész haza anyádhoz, meg miért akarsz tovább tanulni. Akkor nem korlátozom, hanem én küldöm, mert nekem érdekem, hogy legyenek jó kapcsolatai, akikre majd számítatok. A hajó képe azért is fontos, hogy a hajóba olykor be kell szállni. Tehát az azt jelenti, hogy a legjobb erőket nem szabad kilopni a házasságból, hanem befelé, a házasság felé. Én azt látom a nagyon rendes embereken, hogy köröm szakadtig helytállnak a munkahelyen, meg mindenkinek mindene, mindenki hívhatja ide-oda, mindenki segít, és a saját házastársára nincs energiája, figyelme, kitüntetett, öröme, szeretete, otthonra elég a maradék. Hölgyek, urak, ez nem jó. Krisztusnak nem éri meg, hogy mindenkinek mindene vagyok, és pont az én feleségem pedig elfonnyad mellettem. Nem ezért bíztak. Aki annyit akar dolgozni, az ne kössön házasságot. Azzal, hogy házasságot kötök, azt jelenti, hogy a legelső ember, akiért felelős vagyok, az a házastársam. Van olyan művész, olyan orvos, aki azt mondja, hogy ő egész életében operálni akar, meg akkor nem alapít családot, és én nem bántom ezért. De ha már házasságot kötöttél, a legelső ember, aki felelős, ez a házastársam. Nem szabad mindig a legjobb erőket kilopni. Tehát ezt a nagyon rendes embereknek kell a szemére vetnem. Hogy másfél-két állást visznek, meg a gazemberek helyett is dolgoznak, meg tényleg sokat mennek, meg becsületesek, és kell a pénz, és nem gazember módjára sok pénz. Tehát tudom, hogy nehéz becsületesen a hitelt törleszteni, de büntetlenül nem lehet a legjobb erőket mindig kilopni a családból. Tehát olykor fel kell szívni magunkat, hogy most szerzek egy jó délutánt vagy hétvégét a feleségemnek. Úgy megröhögtetem, hogy folyik majd a nyálam egy könnye, hogy föl kell olykor szívni magunkat, hogy most nagyon bevetem magam, és otthon, ha ilyen nincs alkalmanként, hát ne csodálkozzunk. Aztán az apák, ma egyre többet mondjuk sok helyről,
Aranyszájú Szent János mondja a 3. század, hogy az apák legfontosabb dolga micsoda, hogy a gyerekeik meg legyenek nevelve. Tehát az nem jó, azt látjuk, hogy az apák kivonulnak a gyereknevelésből, mert értetek, dolgozom sokat, vagy távol van, vagy nagyon hamar elválnak, és akkor le is lép a gyerekektől is. Kivonul az apa a gyereknevelésből. Nem jó. A gyerek nem 6 évesen fogja ezt nagyon megsínleni, hanem 26 évesen. Az apai szeretet, az anyai szeretet így mindig áttölel, majd erre rátérek, az apai szeretet az mindig lögdös tovább, és a gyereknek ez 26 évesen fog hiányozni, nem tud dönteni. Nem szokta meg azt, hogy állj, tartna, döntsd el, szedd össze magad, nem szokta meg ezt, hogy az apai szeretet őt hogyan neveli. Szóval nagyon ott kell lennünk a gyereknevelésben, nekünk férfiaknak, nagyon-nagyon, és egyessével a gyerekeinkkel. Nem van 3 gyerekem, mindig megyek velük ide meg oda, egyesével viszem a gyerekeimet, és egyesével beszélgetek, ez még sok idő. De egyesével beszélgetek velük. És így egyesével alakítgatok, kitüntetett időt adok nekik. Nagyon hálásak, nagyon örülnek ennek. Külső támaszt kell keresni mindenki házasságában, ez az elit, amiről beszéltem, nem ragozom. A tolerancia és a pluralizmus olyan szavak, amelyek ma ilyen szent tehenek lettek, amihez nem szabad hozzáérni. Kérem azt, hogy a testvérem házassága tönkre megy mellettem, ott nem lehetek toleráns. A szeretet nem közömbös, hogy mellettem tönkre mennek házasságok, és én toleráns vagyok, majd ők tudják az ő dolguk. Krisztus nem erről beszél. Tehát ezek nem szent tehenek, ezek a szavak. Figyelj rá, az egyházi közösség roppant fontos, és a lehúzó társaság kerülése. Tehát megint ott vagyunk, hogyha nincs meg a jó társaság, a támasz, akármi, hát akkor majd jönnek olyan kapcsolatok, amik mi annyira nem akartunk. Tehát odafigyelni arra, hogy ugye aki korpa közé keveredik, ne csodálkozzon. Hops, ez nem én voltam. Az eszkatológiai feszültséghez hozzátartozik az, hogy legyen kapcsolatunk cölibátusban élőkkel. Tehát az eszkatológiai feszültséget mindenki átéli, a márt és a még nemet. Akik házasok, azok jobban átélik a már igent, hogy már boldog lehetek, már élvezhetem az életet, élvezhetem a mindenféle értelemben. Nekünk arra kell házasoknak figyelni, hogy még minden nem teljesedett be. Tehát, hogy valahogy egy sebet őrizzünk, hogy még úton vagyunk, még nem teljes. Aki cölibátusban él, az jobban átéli azt, hogy még nem. Neki meg arra kell tudatosan figyelni, hogy ő már most hogy lehet boldog. Annak ellenére, hogy nincs szerelme, meg nincs gyermeke. Már most ő hogy lehet boldog. Mind a ketten, akármilyen életállapotban vagyunk, megéljük ezt a már igent és a még nemet. Na most ebből az a poén, hogyha akarom ezt házasként, ezt a még nemet megélni, fontos, hogy tartsak kapcsolatot olyanokkal, akik nem élnek házasságban. Ez lehet a testvérem, aki nem kötött házasságot, ez lehet a cölibátusban élő pap. Tartsam velük a kapcsolatot, mert ők olyan jótékonyan hatnak a házasokra. Kicsit helyre raknak minket olykor. Jó velük olykor találkozni, és nekik is fontos, hogy velünk találkozzanak. Szóval a hajó úton vagyunk, közösségben vagyunk, legyünk közösségben, és a legjobb erőket vigyük be a házasságba. Családi vallásosság. Azt látjuk a kánai lagziban, meghívták Jézust, és milyen jól jártak, hogy meghívták Jézust, mert ugye amikor krízis volt, akkor a vizet borrá változtatja, tehát hogy mondjam, kisegíti, jól jártak, hogy behívták Krisztus Urunkat a házasságba. Nekünk is ezt kell tenni, és most arról akarok dadogni röviden, hogy hol tudom én a kopogtató Krisztust beengedni a házasságokba. Tehát hol tudok neki ajtót nyitni, mert én járok jól, ha beengedem őt a házasságomba. Hát az egyik ilyen az az Istenkép gazdagodása. Ez azt jelenti, hogy a páromon keresztül elkezdek csodálkozni arra, hogy vajon milyen lehet az Isten. Tehát azzal, hogy házasságot kötöttem, az Isten képem is mindig alakulni fog. A páromról mindig pontosan nem tudom, hogy kicsoda. Nőket kiismerni, urak, hát lehet. Pontosan nem tudom, hogy kicsoda, és ez egy kicsit tágítja az Isten képemet is, hogy még egy emberről sem, akit látok, beszélek vele, együtt vagyunk. Még azt sem tudom pontosan, hogy kicsoda. Honnan tudnám az Istenről, hogy ő pontosan kicsoda? Tehát a házasság gazdagítja, érleli az Isten képüket, és sokkal alázatosabb leszek az Isten felé. A szent titkot, a misztériumot sokkal jobban elkezdem tisztelni.
Aztán a családi ima roppant fontos, azt szokták mondani, hogy amelyik család együtt imádkozik, az ugye együtt is marad. És ez egy jó dolog, tessenek erre keresni az alkalmat, hogy együtt imádkozzunk. Ezt szeretném egy picit kifejteni a szentségeknek a családi vételi. Ugye ökumenikus ez itt az együttlét, de akkor is érvényes az, hogy ha keresztelés van például, nem szeretjük mi azt, mi keletiek, hogy kicsiben keresztelünk. Tehát ott van anyuka, apuka, keresztszülők, meg esetleg a két nagyszülő, és így kicsiben, szinte a sarokban megkeresztjük. Nem. Azt szeretjük, hogy az egész templomi közösség előtt, a fő misén, ott keresztelünk. Mindenki. Ez egy nagy ünnep. Az egész család legyen ott. Ugyanígy a szent áldozás és a szent gyónás katolikusoknál. Olyan szép dolog, amikor együtt megy az egész család, és részesül egy kehelyből. Együtt áldozunk. Régen, a 3. századig nem is volt házasságkötési szertartás. Az volt, hogy a két keresztény, mert csak keresztényekkel házasodtak az elején, a két keresztény elment a paphoz, és együtt megáldoztak egy kehelyből. Aki látta a Szarvasvadász című filmnek az elejét, az ott látszik, hogy egy kehelyből részesültek, és a szent áldozás kötötte, csúnyán mondom, ragasztotta őket össze. Később kellett esketési szertartást fabrikálni, amikor már nem hívőkkel is házasságot kötöttek. Na most ezt elkezd egy kicsit kiveszni, és én keletiként hadd mondjam azt, hogy én megértem azt, hogy a réteg mise mit jelent. Hogy 6-kor van mise, ugye azoknak, akik nem tudnak aludni, 8-kor van a diák mise, 10-kor van a nagy barokk mise, meg este az egyetemista mise. Én megértem a réteg misét, nem is akarom bántani, nem valami ellen beszélek. De keletiként hadd mondjam, hogy nálunk ilyen van, hogy családi mise. És ott a gyerek rosszalkodik, lehet a papi a legrosszabb, ott mindenki együtt van. Mindenki együtt van, családi mise. Ez mondom, miért olyan fontos. Egész héten megyünk szét. A feleségem nem 8 órát, több órát, meg én is. Másokkal van. Más gondolatok, más élményvilág. Egész héten megyünk szét. És még vasárnap is megyünk szét. Ez nem jó. Vasárnap össze. Engedni, hogy a szentségek, az istentisztelet ragasszon minket újra össze. Tehát ezt fontosnak tartom. A Szent Gyónásnál ugyanígy együtt elmenni gyónni. Bepakolom a családot az autóba, és elmegyünk a paphoz együtt. És együtt készülünk egy kicsit, nyilván mindenki magába, elmegyünk gyónni, nyilván mindenki egyedül megy gyónni, és utána együtt hazamegyünk, és hogy mondjam, vigyázzunk egymás tisztaságára. Tehát nem az van, hogy hol voltál, hát voltam gyónni, és akkor ez ilyen magánügy marad, hanem a család együtt tisztul. Csodaszép dolog. Tehát a családi szentségek vételét, azt nem lenne szabad ezt a sanszot kiadni. És még egyet hadd mondjak, a betegek kenete, mi úgy szeretjük feladni a betegek kenetét, ha ott van az egész család, unokástól. Körülálljuk az ágyat, és akkor mindenki sír, imádkozik, de őszinte. A beteg is, meg a hozzátartozók is. És ez így jó. Együtt imádkozunk érte. Ez így lenne jó fölvenni. Szóval ezt a sanszot ne hagyjuk ki, hogy a szentségekhez családilag együtt járuljunk. A családi egyházi naptárat megtartani nem akarom ragozni. A családi ünnepek roppant fontosak. A családi ünnep és a családi bőjt. Tehát, hogy együtt ünneplünk, van lakománk otthon olykor, meg van bőjtünk együtt, amit tartunk úgy mindannyian. Ez úgy megint összenyalábolja a családot. Tehát Krisztusnak sanszot adunk, ez mindaz, sanszot adunk Krisztusnak, hogy bejöjjön a házasságunkba. A családi zarándoklatnak reneszánsza van, és ezt tessenek elővenni. Hogy beülök a családdal autóba, vagy gyalog elindulunk valahol, elmegyünk egy zarándok helyre, és ott együtt áldozunk, és gyónunk, és részt veszünk szentmisén, meg körmeneten, utána túrázunk egyet a hegyekbe, elviszem az asszonyt, ebédelünk egy jót valahol, egész nap velük vagyok. Imádságos légkörben Krisztus ott van, kiszabadulunk a mobiltelefonoknak a erőteréből, és velük vagyok. Reneszánsza van a családi zarándoklatoknak, a vallásos zarándoklatoknak, kár ezt a sanszot kihagyni, jó dolog. És egy utolsót hadd mondjak, a hit jelei a lakásban. Elmegyek házat szentelni, és alig látok egy nyomorult kis keresztet, hogy mellé is forduljunk, hogy imádkozzunk, mert van ott minden, de hogy mondjam, Krisztus nincs jelen. Nyilván katolikusokról beszélek most elsősorban, hogy legyenek már ott a hitnek a szimbólumai, az ikonokat, ezért hozom ide.
amelyek hatnak az én házasságomra. Mikor láss, a régi ember tudta azt, hogy amit látok, az hat rám. És ezért volt az, ha elmennek falumúzeumba, ott van a gicses faliterítő, ráírva valami népi bölcsesség. A mestergerendába bevéstek valami okos mondatot, hogy lássa minden nap. Ma mit látunk minden nap? A reklámokat, politikai hirdetéseket is. Ezzel van tele a fejük. Legyen annyi eszem, hogy a lakásomban, autóban, akár legyenek ott a hitnek a jelei, amelyek hatnak rám, hatnak a gondolkodásmódomra. Tehát alkalmat adni arra, hogy Krisztus ott legyen a házasságomban. Ez az utolsó ikon, igyekszem befejezni. Azt látjuk, hogy a férfi és a női lét teljessége Krisztusban valósul meg. Mit kell látni az ikonon? Azt, ahogy egyenes lábbal beleáll a keresztbe, mint egy férfi. Beleállok a szenvedésbe, a küzdelembe, és itt pedig ölel, mint egy nő, mint egy anya. Atyám, bocsáss meg nekik, nem tudják, éppen áttöleli az egész emberiséget, minket is. A kétfajta szeretet, a férfi és a női szeretet csodaszépen megjelenik a keresztben. Hogyan kell tökéletesen szeretni, nyilván ez mind a kettő bennünk is ott van. Körkérdés, mi az, amit csodálsz a párodban, ami miatt felnézel a párodban? És másik, mi az, ami bosszú? A másodikból hamarabban vagy 5. Miért? Nem igaz, hogy több van. A gondolkodás módunk ilyen. Hogy megszokjuk a jót, rutinossá válik, hogy a feleségemben mi a jó, természetessé rutinossá, és mi bántja a csőrömet? A negatív dolgai. Azért jut eszünkbe hamarabb 5 rossz. Meg kell fésülni a gondolatokat. Nem természetes sok-sok jó dolog. 2 rajzot szeretnék felrajzolni, és aztán befejezem. Az egyik az energiáink, az impulzivitásunk. Máshogy használjuk az energiákat, a férfi és a nő. Azért kell erről beszélni, hogy nem rossz a házasságunk, hogy ezzel találkozunk, hanem ez így normális. Ez gyönyörűen látszik, hát mivel kezdjük? Az agressziónál. Tehát amikor a feleségemnek baja van, elkezdi mondani, hogy nyüge van, meddig mondja, sokáig mondja, még mindig mondja, mikor hagyja abba, soká hagyja abba. Lassan megy föl a női agresszió, bár nekünk férfiaknak néha hirtelennek tűnik, de nem. Nálunk itt ez hirtelenebb, és sokáig fönn van a plafonon, sokáig megbántva érzi magát. A férfi agresszió milyen, hogy a nő, amikor elkezdi mondani, hogy nyüge van, mert ugye azt mondtuk, hamarabb érzékeny a dolgokra, és hamarabb szóvá teszi a verbális készsége miatt. A férfi egy darabig csöndben van, ugye ha fontos, majd megismétli. Tehát csöndben van. És akkor utána, mivel itt az a baj, hogy a nő egyre agresszívabban mondja, akkor belőlem is elő fog jönni az agresszió, és akkor a férfi robban, magasabbra megy az agresszív szintünk, mint a nőknek, lényegesen magasabbra, ennek evolúciós oka van egyszerűen, és ez 2-3 perc. Vörös nyakkal egy férfi se tud ordítani 5 percig. Nem, pár perc az egész, és utána ez az izgalmas, hogy itt részükről jön egy nyugodtabb korszak. És a nő még, na most, ha csak most a vitáról beszélek, hölgyek, urak, az, hogy itt összemegyünk, tehát a nőnek is megy fel a pumpája, meg nekem is megy fel a pumpám, hogy itt mi történik, hát figyelni arra, hogy nagyon csúnya dolgok ne történjenek. Erőszak, ilyenek. De az, hogy kijön belőlünk a gőz, az jó, azzal semmi baj. Ami az én bajom, tehát hogy itt azért nagyon csúnya dolog nem történjen, ami az én bajom, hogyha itt le van zárva a vita. A vitának a lényeges része ez. És itt nagyon sok férfi részéről vége van a vitának, pedig apukám, te nem vitatkoztál, te csak elordítottad a véleményedet. Ez nem volt vita. Tehát figyelni arra, hogy ez volt az érzelmi összemenetel része a vitának, az intellektuális része itt fog jönni, a vége pedig a kompromisszum, a konstruktív megegyezés, bocsánatkérés, mit tudom én. Ez történjen már meg. Meggyónjuk azt, hogy milyen csúnyán viselkedtünk, mit tudom én, és a gyóntató pap rákérdez, de nem az érdekel engem. Hogy maguk olaszosan hogy szoktak kiabálni. Hogy lesz ebből megoldás? Mert azt meg se tetszik gyónni. Nincs konstruktív megoldás. Pedig az a fő baj. Ez van.
Na, ugyanígy működik bennünk a verbális készség például. A nőnek egy ilyen statisztika szerint 6-8 ezer szót ki kell mondani egy nap. Tehát így. Van egy lányom, aki nagyon nő, középső, az nagyon nő, kinyitja a szemét, és gyakorlatilag már beszél, és úgy alszik el, hogy beszéd közben elájul. A verbális készség a nő ilyen. Az a baj, ha a nővel nem beszélget senki. Nem. Kivel beszélget az én nőm? Sokat. A férfi beszéd más. A férfi beszéd, nálunk az alapállás, hadd mondjam azt, sarkítok, mert persze nem így van, sarkítok, az alapállás a csönd. Az azt jelenti, hogy minden rendben van. És ha baj van, akkor azt mondja a férfi, de beszéljük meg. Tipikusan vállóper előtt, mikor az asszony beadja a vállópert, mit mond a férfi? Beszéljük meg. Apukám, te idáig nem beszélgettél a nővel, és most beadta a nő a kulcsot, és most akarod vele megbeszélni. Mit csináltál idáig? De beszéljük meg. Nálunk a beszéd egy kicsit ilyen, mint a szerszám, hogy beszéljük meg, oldjuk meg. Nem jó. A jó az valamilyen közös görbe ez, az a jó. Nekem, mint férfinak a kommunikációs készségemet kicsit meg kell erőltetni. Tessék beszélgetni a feleségekkel. A nőnek pedig tudni kell azt, hogy ne várd el azt, hogy a férfi ilyen legyen. Nem lehet elvárni. Az férfiból van. Tehát kompromisszum. Aki nem hajlandó kompromisszumra, ne is kössön házasságot. Csak az én görbémre figyelek. A házasság meghalás, szó szerint. Meghal két ego, és abból létrejön valami új, amit úgy mondjuk, hogy házasság. Ugyanilyen a munkavégzésünk is érdekes módon. A nők, azok, ahogy fölkelnek, elkezdenek pörögni, és sokáig képesek magas szinten figyelni. És este még levezetésként még egy kicsit dolgoznak otthon. A férfi munkavégzés nem ilyen, mi olyanok vagyunk, mint a tank. Tehát, hogy gyűjtjük az erőt, és akkor nagy erőbevetésre vagyunk képesek, rövid ideig. Nagyon fontos munkát nekünk délelőtt kell végezni, és utána nekünk több pihenés kell. Tetszik, nem tetszik? Így vagy megadni. És ebből este lesz baj, te már megint ülsz a fotelba és nézed a híradót. Engem meg magamra hagysz. Hadd mondjam azt a gyóntatásokból. Nagyon sok nő panaszkodik arra, hogy a férjem magamra hagy. Tessék, urak, erre odafigyelni, hogy a nőmnek ne legyen ilyen érzése, hogy magamra hagy. Az összes gyerekkel, házi gondol, mindennel magamra hagy a férjem. Odafigyelj, nem sokat kell, kicsit kell, mert picit. Én azt szoktam figyelni, hogy mi az, ami minden nap bosszantja a nőmet. Lógít, kilépcs. Hát egy férfit nem érdekel. Amíg működik, addig. De a nő, mikor minden nap, meg az a vasaló állvány minden nap borul, amíg minden nap bosszantják, arra odafigyelni, mert közben velem is elégedetlen. De erre figyelj, ne maradjon, ne hagyjuk egyedül a párokat. Ilyen a szexualitásunk is. A nőnél tudjuk, hogy lassabban emelkedik a szexuális görbe, és lassabban jut el a csúcsig, és utána bizony még tovább ott marad. A férfi percek alatt túl van, szó szerint. És ha nem figyelek arra, hogy valahogy ezt kicsit eltolni, hogy így valahogy egyszer legyen örömünk, megtörténik az, hogy a férfi percek alatt túl van az egészen, és bocsánat, szép szavakkal is, de gyakorlatilag megerőszakolom a feleségemet. Percek alatt letudom, és szegény az örömig még el se jutott. Mi már erről beszélhetünk, nagyanyáink erről még nem is beszélhetünk. Mi már erről legalább beszélhetünk, hogy tessék odafigyelni a görbékre. Hogy át, hogy legyen egy humormát kell, mert tudom, nehéz a szépen. Ehhez még egy dolgot hadd mondjak, hogy a vallásosságunk is ilyen. Miért van tele a templom nőkkel? Azért, mert elmegyünk a templomba, és ott fel kell öltözni szépen, már rossz, ugye nyakkendő meg izé, fel kell öltözni szépen, ott a templomban mit kapunk? Sok elnyújtott érzelmet. Ott sokat beszélünk. És aztán kint a templom előtt még egy kicsit beszélgetünk. A férfi lelkének nem esik jó. És itt ezen töprengenünk kell az egyházban, hogy a férfi szeretne Isten felé is ilyen férfi lenni. És ez nincs kitalálva most. Ezen dolgoznunk kell. Mik azok az alkalmak, lehetőségek, ahol a férfi Isten felé is férfi. Mondok néhányat. Oda megy a gazdag ifjú Jézushoz, azt mondja, hogy
szeretnék valami nagy jót tenni, görög szövegben így van egyes számban, szeretnék egy nagy jót tenni, hogy bejussak a mennyek országába. Azt mondja Jézus, hát tartsd meg a parancsokat, ne jöjj, ne lopj, ne hazudj. Azt mondja a gazdag ifjú, szabad fordítás, Uram, eddig olyan lányosan jó voltam. Ne jöjj, ne lopj, ne hazudj, de én szeretnék valami férfiasat csinálni. Istenért. És Krisztus kapcsol azt mondja, ja, itt nem arról van szó, hogy valami jót akar tenni, itt férfivá avatásról van szó. Ő szeretne az Isten felé is férfi lenni. Na, adok én neked valamit, add el mindenet. Az, hogy minden férfi eladja mindenét, ez nem kötelező rá. De az, hogy az Isten felé néha ilyet tessék csinálni, az kötelező. Isten felé is nem nőiesnek, meg gyerekesnek, hanem férfiak. A görög ikonok szeretik azt, hogy Krisztus arca az férfias arc, nem ilyen amerikai Jézus, hanem férfi arc. Néhány ötletet hadd mondjak. Minden évben csinálunk férfiak zarándoklatát. Csak férfiak jöhetnek. Mindenki pocakos, meg 2 napig utána ilyen véraláfításos lábban, nem baj. Megyünk egy, hát mennyit, 20 kilométert körülbelül, valami zarándokhelyre szoktunk menni, közben imádkozunk, beszélgetünk, rengeteget röhögünk. Tehát csak férfiak együtt vannak, annyit nevetünk, meg egy kis pálinkát is iszunk. De hogy az Isten felé csinálunk egy ilyen nagy zarándokat. És akkor este értünk jönnek a nők autóval, meg akár is összekaparják a sebesültet. És mindig úgy megyünk, hogy a feleségünkért, meg a gyerekeinkért zarándokunk. Tetszenek tudni, milyen nagy dolog az. Apátok, értetek gyalogol? Értetek betegesít? Ez jó! Na most olyan férfiak is eljönnek erre a zarándokatra, aki minden vasárnap nincs ott a misén. De a férfi zarándokra jön. Vagy mikor templomon kell valamit javítani, tető akármi. Annyi szakembert össze tudok szedni. Misére nem mindig jön el, de mikor az Isten házán kell valamit csinálni, megyek, csinálom, én férfiként ott a helyem. Vagy ilyen az egyházadó. Atya, ennyi bevételünk volt tavaly, megköszönöm az Istennek, hogy hozok egy férfias politikát. És nem az asszony lop otthonról a konyhapénzből valami egyházadót, hanem én, mint férfi, megköszönöm a múlt évet az Istennek. Böjt. A férfiak, tisztelt a kivételnek, sehogy se böjtölnek. Én erre nagyon haragszom. Egy iszlám hívő körbe röhögi az európai férfiakat, hogy azok nem is vallásosak, azok nem is böjtölnek, nem is imádkoznak. Ők 5-ször naponta ugye megkafelizik. Nem az iszlámtól kezd nekünk megtanulni, Krisztus Urunktól, kérem, a böjt kötelező. És mindenféle mentséget kitanulunk, hogy utazik, meg beteg, meg gyógyszerzet, mindent kitanul, miért nem kell neki böjtölni. Kell böjtölni. Meg kell, fontos, nem akarok erről is beszélni, de hogy egy férfi úgy böjtöl, mint egy gyerek, vagy mint egy nő, vagy még úgyse, mikor csinálsz egy ilyet az Isten felé? Szóval nincs kitalálva, de kell a férfiaknak ezen gondolkodni, hogy én az Isten felé hogyan legyek férfi. A másik ábránk ez, más bennünk a transzcendencia. Ez mit jelent? Ez azt jelenti, hogy van bennünk egy dinamika, férfiban és nőben is, de ezt egy kicsit máshogy éljük meg, ezt nagyon érezzük a világhoz való viszonyon, meg a szereteten. Tehát egy nő mindig jobban olyan, hogy jobban magához ölel mindent, mint a borda. A férfi pedig olyan, mint a szív, mindig. Menni, gyerünk, előre. Sarkítok, mert mind a kettő van bennünk, tudjuk pszichológiából, bennem is van nőies, anima, fordítva, de sarkítok egy kicsit. Ez gyönyörűen látszik például a testünkhöz való viszonyunkban. A nő sokkal jobban áttöleli a saját testét. Úgy mondjuk, hogy pszichoszomatikusabb. Tehát jobban jelen van a testében. A férfi egy kicsit mindig a teste előtt van 1-2 lépéssel, tehát mint a vadak, tehát mindig tovább előrébb. Ezért az baj, ha egy férfi piperkőc, az baj. Tehát igenis egy picit még mindig vadabbak vagyunk, mondom a feleségeknek. Tehát tánk öltönyt venni, ugye tudják, hogy az nagyon nehéz, de a nőknek szeretném mondani. Ápoltnak lenni, hölgyek, kötelező. Tehát ha egy férfi egy kicsit borostás, vagy egy kicsit el tudom hinni, hogy rendben van. Egy nőről, hogyha ápolatlan, zsíros a haja, szürke, fekete ruhákban van, meg slampos, meg mit tudom milyen, nem hiszem, hogy rendben van a lelke. Tehát a nő a testében jobban ott van. És urak, erre költeni kell. Tehát,
érezze a nő a testében jobban magát. Tehát neki feleségednek is van 8 pár cipője, nekem mondjuk 2. Tehát és elmegyek vele. Ez így van, tehát erre oda kell figyelni. Aztán ilyen a szeretetünk ilyen, vagy hadd mondjam azt még, az idő. Tehát a nő az időt is magához üleli, ez azt jelenti, hogy az időből a nőnek a szubjektív oldala fontosabb. A megélt idő, a tartalmi idő. A férfinak ez a külső idő, az objektív idő. Tehát egy férfinál mikor van 8 óra? 8 óra 00. Egy nőnél mikor van 8 óra? Hát elkészültem. Nem, más az időfelfogás. Most ebből nyilván lesz nagyon sok konfliktus, nálunk is sokszor ebből van. Mindig elkésem miattad. Meg megyünk misére, és akkor előtte jól összeveszünk, hogy már megint elkésünk. Ez nem jó, tessék, megint kompromisszum. Vagy ilyen a humor, hadd mondjam ezt, nagyon sok panasz szokott érkezni. A férfinak a humora azért, mivel túl van mindig egy kicsit mindenen, mi mindenen tudunk röhögni. Mindenen fekete humorunk tud lenni. A nő pedig a humort is jobban merre szívja. Rengeteg nő panaszkodik, hogy a férjem ugratásait unom. És a férfi nem veszi észre, hogy a feleségemet nem ugratni kell, meg piszkálni, meg szurkálni. Mint egy 16 éves, aki húzgálja a cofját a kislánynak, ahelyett, hogy megmondaná, hogy tetszel nekem, így húzgálja a haját, meg szurkálja. És bennünk férfiakban ott tud ez lenni, értsd meg, a nő nem úgy érti a humort, mint egy férfi. A nőnek meg kell mondani, hogy szép a fület. Tehát, hogy te így, a szemébe kell mondani, és nem ugratni. A férjem fanyarú humorát, meg a férjemnek ezeket az ironikus beszólását úgy unom, úgy idegesít, és azt hiszem otthon, hogy én vagyok a jó fej. A nő merre szívja. Ne tessék ugratni. Merre szívja. Na, a szeretetünk is ilyen, ahogy mondtam, a nő mindent jobban átölel, a gyereket is. Attól jó a nő, hogy jobban magához öleli. A férfi dolga nem ez. Rendes keresztény apukáknál látom, hogy ugyanezt csinálják, átölelik a gyereket így teljesen. Ők a jó fejapukák. És szegény gyereknek 2 anyja lesz. Mindig így szeretgetik, és senki nincs, aki rugdosson, noszogassa, szedd össze magad. Gyerekem vizet kér, 5 éves, mit csinál anyuka? Szalad rögtön, pohár, víz, minden. Mit mond egy normális apuka? Old meg. Támogatlak. Jó. És ezt kell a gyereknek is, mikor megoldja, megdicsére. Látod, ügyes vagy. Ez kell, ez a férfi motiválás. Apánk szeretetét megnyerni mindig nehezebb, mint anyánkét. Az jár. Ez úgy jár, anyák. Apánk dicsérete, apánk motiválása. Olyan sokat jelent. És nekünk apáknak ez a dolgunk. Pici kortól adni ez a dolgunk, mert 26 évesen ebből fog élni. Nagyon nagy szüksége lesz rá. Tehát úgy lesz a gyerek kerek, normális, ha megkapja mind a kettőt, azt a szeretetet, amelyik elfogadja. Egyest hoztál, akkor is az én gyerekem van. Akármilyen csúnya, akkor is az én, amelyik szereti így a gyermekét, anyai szeretet, és kell az a szeretet, amelyik noszogatja, hogy tessék, tudod te jobban. A gyerek így lesz egészséges. Ha csak ezt kapja, akkor lesz az elkényeztetett gyerek, és nem tud dönteni, küzdeni, nem tud talpra állni a kudarcból. Ha csak ezt kapja, akkor meg állandóan teljesítménykényszer lesz. Nem szokta meg azt, hogy teljesítményeim nélkül is engem valaki így szeret. Mind a kettő kell. Tehát a nők legyenek nőies nők, és a férfias nők. Ez a legjobb a házasságnak, és a gyerekeknek is. Végül hadd mondjam ehhez, hogy az Isten is ilyen. Azért vettük elő az ikont, a kereszt ikonját, hogy az Istenben mind a 2 szeretet ott van, mi papok állandóan erről beszélünk. Hogy Isten mindig szeret, mindig kedves, mindig megbocsát. Hát persze, de ez csak féligazság. Szent Pál így mondja, hogy Krisztus szeretete sürget minket. Én csúnyában szoktam mondani, követel, noszogat. Én vérzek a kereszten. Te mit csinálsz? Én meghaltam a te ügyfeleidért, feleségedért, gyerekeidért, munkatársaidért. Te mit csinálsz velük? Krisztus szeretete noszogat minket. Tudod te jobban, gyere, veled vagyok, segítek. Amikor imádkozom, 2 füllel imádkozni, ezt is meghallgatni, hogy az én Istenem hogyan anyás felém, hogy ölel át, mitben irgalmas felém,
hogy szeret feltétlenül, és azt is meghallani másik füllel, hogy de mire noszogat, mire küld, hova állított engem a történelemben. Mi az én helyem a történelemben. Azt is meghallani. És így lesz kerek az Isten képen. Így lesz kerek. Szóval ezért kell sokat nézni az ikont, hogy ebben mind a két szeretet ott van, amelyik beleáll, ha kell kemény, küzd, és amelyik irgalmas és átölel. Ha sokat nézzük a keresztet, akkor megtanulunk szeretni. Normálisan, mind a két oldalt egyensúlyba tartva megtanulunk szeretni. Na hát itt befejezem. Házas életstílusról beszéltünk. Amit jól csinálunk, hölgyek, urak, abban meg kell erősödnünk, hogy a kommunikációnk, a gondolatvilágunk, a közösségi életünk, a férfi-női egyensúlynak az őrzése, hogy amit jól csinálunk, annak tessék örülni, megerősödni. Ezek fontos vonásai a házasságnak. Ha olyat érintettem ma este, ami kényes, akkor tessék ezen váltani most. Nem várni, hanem most lejtőn, nem tovább csúszni. A jó életstílusa a házasságnak, ez a lényeg, hogy ez egy munka. Magától nem megy. Dolgozni kell a házasságon, és ezért megtisztelő, hogy most itt vannak, és már unják azt a széket, hogy itt vannak, ezért megtisztelő, mert most ezt csináljuk. Töprengünk, gondolkodunk a házasságon, és hazamennek, még fognak egy picit ezekről a gondolatokról beszélgetni, tanakodni, ez jó dolog. Gondolkodni, művelni a házasságon. A kedvenc ikonommal fejezem be, a 10 szűznek a példabeszéde. Van 5 okos szűz, meg van 5 bamba. Mind a 10 elindul. Mind a 10 szereti Krisztust. Mind a 10 jó szándékú. Mind a 10 elindul. Megkezdték a házasságot, elindul. De nem jut be mind. És a kulcs szót, hogy mi hiányzik az 5 bamba szűzből, Krisztus mondja ki, okosnak kell. Az okos szüzekről beszél. Szóval, hogy mondjam, csak az érzelmi szeretet, meg a megszokás, meg mind kevés, meg jó szándék, meg elindultunk 10 éve a házasságra, ez mind kevés, hölgyek, uram. Okosnak kell lenni, intelligensen kell vezetni a házasságunkat végig. Utolsó mondatom, Kierkegaard, a dán filozófus azt mondja, hogy az életben az a nehéz, hogy visszafelé megértjük. Sok minden a helyére kerül. Az életet visszafelé megértjük, csak az a nehéz, hogy odafelé kell élni. Én azt kívánom mindenkinek, hogy odafelé tessenek okosak lenni. Út közben, odafelé, intelligensen, okosan művelni, vezetni a házasságot. Köszönöm szépen a figyelmet, megtisztelő volt figyelmet.